Petőfi Sándor, János Vitéz Tűzesen süt le a nyári napsugára az ég tetejéről a juhász bolytárra. Fölösleges dolog sütnie olyan nagyon, a juhásznak úgyis nagy melege vagyon. Szerelem tüzeik fiatal szívében, úgy legelteti a nyájt a falu végen. Falu végen nyája, míg szerte legerész, ő addig subáján a fűben heverész. Tenger virág nyílik tarkán körülötte, de ő a virágra szemét nem vetette. Egy kőhajtásnyira folyt tőle a patak, bámuló szemei oda tapadtanak. De nem ám a patak csillámló habjára, hanem a patakban egy szőke kis jányra. A szőke kis karcsú termetére, szép hosszú hajára, gömbölyű keblére. Kisnány szoknyája térdig föl van hajtva, mivel hogy ruhákat mos a friss patakba. Kilátszik a vízből két szép térdecskéje, kukorica Jancsi gyönyörűségére mert a pázsit fölött heverésző juhász, kukorica Jancsi, ki is lehetne más. Ki pedig a vízben a ruhát tisztázza, Iluska az, Jancsi szívének gyöngyháza. Szívemnek gyöngyháza, lelkem Iluskája, kukorica Jancsi így szólott hozzája. Pillancs ide, hiszen ezen a világon csak te vagy én nekem minden mulatságom. Vezd sugarát kökény szemeidnek. Gyere ki a vízből, hadd meg. Gyere ki a partra, csak egy pillanatra. Rácsókolom lelkem piros ajakadra. Tudod, Jancsi szívem, örömest kimennék, ha a mosással hogy igen nem sietnék. Sietek, mert másképp velem rosszul bánnak. Most gyermeke vagyok én anyámnak. Ezeket mondott a szőke szép iluska, és a ruhákat egyre nagy serényen mosta. De a juhász bolytár föl kell Közelebb megy hozzá, és csalogatva így szól. Gyere ki, galambó. Gyere ki, gerlicém. A csókot ölelést mindjárt elvégzem én. Aztán a mostohát sincs itt a közelben. Ne hagyd, hogy szeretőt halára epedjen. Kicsalta a leányt édes beszédével. Átfogta a derekát mind a két kezével. megcsókolta a száját nem egyszer, sem százszor. Ki mindeneket tud? Azt tudja csak hányszor. Az idő a közben haladott sietve. A patak habjain piroslott az este. Dúlt, fúlt, Iluskának gonosz mostohája. Hol marad, hol lehet oly soká leánya? A rossz vén mostoha ekép gondolkodott. Követték ezek a szók a gondolatot. És nem mondhatni, hogy jó kedvelejtette ki. Megnézem, mit csinál ha henyél, jaj neki! Jaj neked, Iruska, szegény árva kisány, hátad mögött van már a dühös boszorkány. Nagy szája megnyílik, tüdeje kitágul, s így módon riaszt föl szerelem álbából. Becstelen teremtés, gyalázatos pára, ilyet mersz tenni világnak csúfjára? Lopod a napot és istentelenkedel. el, nézze meg az ember, hogy tisztént vigyen el! Ha nem most már elég, Hallja-e Kent anyjuk? Fogja be a száját, vagy majd betapasztjuk. Úgy merje Kent ilust egy szóval bántani, hogy kihullanak még meglévő fogai. Reszkető kedvese védelmezésére ekép fakat fakad ki a nyáj bátor őrzője. Aztán haragos szemmel fenyegetve az elmondottakhoz e szavakat tette. Ha nem akarja, hogy felgyújtsam a házát, meg ne kend ezt a szegény árvát. Úgy is töri magát, dolgozik eleget, és mégsem kap száraz le legyebet. Most te meg Megvan még a nyelved, hogy elpanaszolt, ha rosszul bánik veled. És ne akadjon fönn azon, amit más csinál! Hiszkeny sem jobb a deák népásznánál! Kukarica Jancsi fölkapta subáját, sebes lépésekkel ment keresni nyáját. Nagy megszeppenéssel most vette csak észre, hogy imit amott van egy-kettő belőle. A nap akkor már a földet érintette, mikor Jancsi a félig összeszedte. Nem tudja, hol lehet annak másik fele. e vagy farkas, ami elment vele? Akárhová lett az, csak hogy már oda van. Búsulás, keresés, minden haszontalan. Most hát mihez fogjon? Nekiszánva magát, hazafelé hajtja a megmaradt falkát. Majd lesz neked, Jancsi. No, hiszen lesz neked. Szomorú kullogva gondolta ezeket. Gazuramnak úgy is rossz a csillagzatja, hát még... De legyen meg Isten akaratja. Ezt gondolta. Többet nem is gondolhatott, mert ekkor a nyájjal elérte a kaput. Kapu előtt állt az indulatos gazda. Szokás szerint a nyájt olvasni akarta. Sose olvassa, bíz, az kell, mert gazduram, tagadás benne, igen nagy híja van. Szállom, bánom, de már nem tehetek róla. Kukorica Jancsi e szavakat szólta. Gazdája meg ezt a feleletet adta, s megkapta bajszát, s egyet pödröt rajta. <laughs> ne az, Jancsi, a tréfát nem érte. Amíg jól van dolgod, föl gerjezd, mérgem! Kisült, hogy korán sem tréfoságe beszéd. Jancsi gazdájának majd elvette eszét. Jancsi gazdája bőg, mint aki megbőszült. Vasvillát! Vasvillát! Hadd szúrja! keresztül. Jaj, a zsivány, jaj, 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 az akasztani való, hogy ássa ki mind a két szemét a holló. Ezért tartottalak, ezért etettelek, soha se kerüld el a hóhírkötelet. Elpusztulj előlem, többé ne lássalak. Jancsi gazdájából így döltek a szavak. Fölkapott hirtelen egy petrencés rudat, a petrencés ruddal Jancsi után szaladt. Kukorica Jancsi elfutott előre, de korán sem azért, mintha talán félne. Markos gyerek volt ő, húsz legényen kitett. Noha nem érte meg még húszszor a telet. Csak azért futott, mert világosan látta, hogy méltán haragszik, olyan nagyon gazdája. S ha ütlegre kerül a dolog, azt verje ki félig apja volt, ki fölnevelte. Futott, még a szuszból gazdája kifogyott. Aztán ballagott, megállt, megballagott. Jobbra is, balra is, és mindenvel mit akar? Nem tudta, mert nagy volt fejében a zavar.